Japán az elmúlt évek egyik legfelkapottabb úti célja, és mi is régóta szerettük volna megtapasztalni, milyen ez az ország. Bár számunkra ez a világ teljesen idegen, mégis nagyon kíváncsiak voltunk rá. Első megállónk egy olyan város, amit sokan kihagynak, ha Japánba utaznak. Hirosimát meghallva sokakban negatív érzések jönnek fel, mert a múltja tele van fájdalommal és tragédiával. De mi szerettük volna megmutatni nektek, milyen Hiroshima ma. Hogyan él egy város, ami valaha elpusztult, és hogyan tudott újra felépülni. Amikor megérkeztünk Hiroshimába, nehéz érzés fogott el minket. A világtörténelem egyik legigazságtalanabb és legmegrázóbb eseménye történt 80 évvel ezelőtt Hiroshimában és Nagasakiban. 1945. augusztus 6-án reggel 8 óra 16 perckor, amikor az emberek épp munkába indultak, egy amerikai repülőgép ledobta a világ első atombombáját. A bomba 500 méterrel a város felett robbant fel, és kevesebb, mint egy perc alatt mindent elpusztított. Hiroshima gyakorlatilag eltűnt a térképről. Épületek, utcák, családok. A robbanás és a tűzvihar 70 000 ember életét oltotta ki azonnal, és a következő hónapokban a sérülések és a sugárzás miatt több mint 100 000 ember halt meg. A bomba nem válogatott, mindenkit elért, gyerekeket, tanárokat, orvosokat, idős embereket. A fájdalom, ami itt történt, szavakkal nehezen leírható. Mégis amikor ma végig sétálsz Hiroshimában, nem a pusztulást látod, hanem az életet, ami újra gyökeret vert. A város szívében ma is áll az atomdóm, az egyetlen épület, ami túlélte a robbanást. Az épület egyébként nagyjából ilyen állapotban maradt meg, tehát ez nem dőlt le úgy, mint a többi épület, és nemrég meglátogattuk a múzeumot is, ami erről a támadásról szól, ami nagyon megrázó egyébként, és mindenképp ajánljuk, hogyha erre jöttök, akkor egy audio guide-ot mindenképp béreljetek, mert nagyon értékes információkat adnak át. És tényleg fura érzés itt állni, közel 80 év eltelt, és itt belegondolni, hogy itt minden le volt teljesen bombázva. Szóval néha megterhelő, nehéz. A japánok nem a gyűlöletet választották. Azt mondják, a béke nem születhet gyűlöletből, és a múzeum, amit itt létrehoztak, a Hiroshima Béke Múzeum. Neve önmagáért beszél. Egy háborúról szóló múzeumtól azt várnánk, hogy úgy hívják, hogy Hiroshima Háború Múzeum, vagy Hiroshima Atomkatasztrófa Múzeum. A japánok nem felejtettek, hanem megtanultak tovább lépni, és a múltból felállni, hogy a jövő békésebb lehessen. Ahogy sétálunk a városban, érezni lehetett. Ez a hely már nem a tragédiáról szól, hanem arról, hogy az ember képes felállni, és újra hinni a békében. A város tele van amerikai üzletláncokkal, és nincs bennük gyűlölet az amerikaiak iránt. Nem csak a város és az emberek álltak talpra, hanem a természet is. Vannak fák, amelyek túlélték az atomtámadást, és még ma is élnek. Ők a túlélés és az újrakezdés igazi szimbólumai. De Hiroshima nem csak a múltjáról szól. A városban rengeteg látnivaló van, és a hangulata egészen más, mint amire számítottunk. Welcome to Japan! Elmentünk megnézni a Hiroshima kastélyt, egy gyönyörűen újjáépített várat, benne egy interaktív múzeummal, ami bemutatja a szamurájok életét és a város történetét. A körülötte lévő park hatalmas, tele fákkal és tavakkal, és nehéz elhinni, hogy ez valaha romokban állt. Középkori selfie volt. Ezután elsétáltunk a város közepén található japán kertbe, ami tökéletesen visszaadja a japánok életfilozófiáját. Precizitás, békére törekvés és a természettel való harmónia.
Hiroshimából ezután a kicsit kijjebb fekvő Miyajima szigetre utaztunk. Itt található Japán egyik leghíresebb szentélye, az Itsukushima szentély, amit azt tesz különlegessé, hogy a tenger fölé épült. Ez az egyik legtöbbet fotózott hely az egész országban. Dagálykor a hatalmas vörös torikapu úgy néz ki, mintha a víz felszínén lebegne, és élőben még lenyűgözőbb, a környezet is gyönyörű. Zöld hegyek, csendes tengerpart, és minden tele van apró boltokkal, utcai árusokkal. A legjobb az, hogy a szigeten szabadon mászkálnak az őzek. Teljesen megszokták az embereket, és sokszor oda sétálnak hozzá csak úgy kíváncsiságból. Ez a hely valahogy tökéletesen összefoglalja Japánt. Természet, a nyugalom és a spirituális hagyomány egyszerre van jelen. Hiroshima után vonatra ültünk és elindultunk Oszaka fele. A Shinkansen, vagyis a japán gyorsvonat tényleg elképesztő. Gyors, kényelmes, pontos, és szinte fel sem tűnt, hogy 300-zal suhanunk. Megérkeztünk Hiroshimából Oszakába, Shinkansennel, ami egyébként egy 300 km-es távolság, és nagyjából 1 óra 20 perc alatt megtettük, viszont nagyon drága, tehát egy főnek. Ez volt életünk legdrágább vonatozása, és az egyik leggyorsabb. Ez is biztos, mert körülbelül olyan 25 000 forint fejenként, amennyit fizettünk, de egy jó élmény volt. Egyszer az életben, ez tök oké. Az első megállónk az Oszaka kastély volt. Itt már jóval több turista volt, mint Hiroshimában. Bár kívülről gyönyörű, tradicionális várnak tűnik, de belül egy teljesen modern múzeum fogadott minket. Ezt nehéz lehet lehozni, sétálni. Oszaka belvárosa egy teljesen más világ. Tele van emberekkel, boltokkal és annyi ingerrel, hogy néha azt sem tudtuk, merre nézzünk. Minden irányból történik valami, egy igazi, kaotikus, de mégis élő város. Japánban elképesztő látni, hogy a legmodernebb technológia és a múlt mennyire kéz a kézben jár. Robotok és neonfények mellett ott vannak a régi CD és bakelit boltok is. Az a durva, hogy még kazetták is vannak. CD és kazetta, nagyon durva, és lemez. Teljesen más kép élt a fejünkben arról, milyen egy japán város, de Oszaka magával ragadott. Ez a kettősség, a jövő és a múlt találkozása teljesen lenyűgözött minket. A kedvenceink egyértelműen a Dotonbori negyed lett. Este valami elképesztő vibe-ja van. A rengeteg neonfény, a nyüzsgés, a kanális melletti sétány. Azt éreztük, hogy itt be kell ülni valami hangulatos helyre, és egy jó hideg aszakival élvezni a pillanatot és az élet folyását.
A városban sétálva találtunk egy gyűrűkészítő üzletet, ahol ki lehetett választani, hogy milyen gyűrűt szeretnél, méretre szabják, polírozzák és lekezelik a kiválasztott gyűrűt, és mindezt úgy, hogy te is végignézheted a folyamatot. Mivel márciusban elhagytam a jegygyűrűmet, ez egy tökéletes alkalom volt arra, hogy újat csináltassak. Ha megnéztétek a tájföldi részt, akkor biztosan tudjátok, hogy elvesztettem a jegygyűrűmet, de most itt, Japánban, Oszakában csináltattam egy újat, így most már újra házas vagyok. Na jó, eddig is az voltam, csak most már megint van jelkép. Szép lett, nem? Igen, nagyon. Hasonlít a múltkorira. Hasonlít a régihez, igen. Szóval most boldogság van. Másnap ellátogattunk Japán egyik legkülönlegesebb templomába. A Katsōji templomnál vagyunk, ami Japán egyik legkülönlegesebb buddhista temploma, a győzelem templomának is szokták nevezni, de hogy miért is ilyen különleges? Mert a templom környéke tele van ilyen darumáknak nevezett kis babákkal, ami azt jelképezi, hogy az emberek mit szeretnének győzelemre, sikerre vinni. Általában vállalkozás, kapcsolat vagy egy betegség legyőzése miatt jönnek ide az emberek imádkozni. A hagyomány szerint úgy van, hogy meg tudod vásárolni ezt a kis babát, rá tudod írni azt, amit szeretnél sikerre vinni, vagy amit szeretnél, hogy valóra váljon, majd egy imával megkéred ezt a babát és az isteneket, hogy váltsa valóra. Ezután a babának a jobb szemét egy tollal ki tudod festeni, és elhelyezni a templom kertjének bármelyik részén, és hogyha valóra vált, vissza tudsz jönni, és a másik szemét is ki tudod színezni. Japán utazásunk itt még nem ért véget, sőt a java még csak most jön. Folytatjuk utunkat, de immár nem a hagyományos módon. Ha tetszett a videó, jelezd vissza egy lájkkal, és ha nem akarsz lemaradni a többi videónkról, iratkozz fel a csatornára.